Sziasztok! Nekem az ötletem támad, hogy miért ne készítsek egy ilyen mappet, amin a játékosok egymással harcolnának, és ezt legjobban SDK gun móddal, vagy valamilyen másik gun móddal lehetne végrehajtani. Hát, akkor bemutatom, ez a B csapat, ez meg az A. Hát akkor ez itt az A csapatnak a szobái, lehet lőni, nem tudnak bejönni az ellenségek, akkor ide feljöve innen is lehet lőni. A másik szava is csak itt egy bombarobbanást akartam elérni, és akkor ez így néz ki. Kicsit nehezebb a védekezés. Itt lent innen is tudnak jönni, meg innen is. Ezt lehet még átvariálom. Nem vagyok biztos. Igen, és akkor ha ide feljövünk, akkor ez a tetőtér, innen lehet lőni. Hát ilyen, és a feladatok. A B csapatnak az a feladata, hogy meghúzza ezt a bizonyos kart, hogy felrobbantsa a leszálló helyet. Hogy ne tudjanak leszállni a segítők. Meg hogy ne legyen azért ilyen könnyű. Itt van egy ilyen vezérlőszoba, ezt is fel kell robbantaniuk. Hát igen, akkor most megmutatom a B csapat. Ja, még egy kicsit itt. Hát itt ilyen bombák robbantak, itt van egy ilyen kis szoba. Lehet védni. Helikopter lezuhant, akkor egy kidőlt fa. Igen, és ez az B csapat. A B csapat főépülete ez. Ide bejövünk, fölmegyünk, és hogy láthatjátok ott a kar. Lejövünk, innen lehet védni. És ez itt a B csapat valójában egy fatelep akart lenni. Szóval igen. Igen, és akkor itt kijövünk, itt ilyen fák vannak össze-vissza. És itt a figyelőtornyuk. Készítettem ilyen kis átjárókat, hogy át lehessen jutni. Fák vannak, hogy lehessen védeni is. És akkor ez a torony. Toronyba felmegyünk. És itt a kapcsoló. Akkor felrobban a torony. Hát igen. És akkor én arra gondoltam, hogy ezt Smart Moving móddal, meg még mi a nevével, még az SDK gun móddal lehetne jól illusztrálni ezt a csatát. És akkor a jelentkezés még nem biztos, mert nekem nincs szerverem, amiért nem jó. És akkor hát az nem lesz olyan. Igen, és mutatok még egy pár trükköt is. Itt van ugyebár a helikopter. Felugrunk ide, akkor ide átmegyünk. Itt fogjuk szépen. És ide átugrunk. Nem nagyon jó hely a lövésre. És akkor ide is átugorhattok. És innen is tudtok lőni, ha épp kedvetek tartja. Hát oda már nem lehet átugrani. De lehet így megcsinálom. És akkor hát igen, remélem tetszett a videó. Ötleteket írjatok a kommentbe. Hát igen, köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!